előszereteljük így. Keresztbe. Igen, így. Csillagba. Ezek lesznek a kiflik. Így, és akkor megmutatom, hogy. Most összeszedjük ezt a maradék. Én akarom ma. Gyere, neked oda rárakom. Ez sokkal könnyebb, mint azok a kiflik. Na most azt lefényképezted, mert be kéne már tennünk. Ezt mi olvastuk ezt már? Nézd ide. Nézd ide, Noel. Ezt így kell csinálni. Most ezt a maradékot így rátesszük. Majd én. Így, Tudom, hogy kell. Tudom. Megmutassam? Várjál. Találd ki, hogy kell. Ha nem tudod, akkor megmutatom, jó? Itt is akkor ilyen Meg kell lesz, fordítani. Igen, tudom. De meg kell úgy. Azt fontos nagyon, hogy meg kell fordítani. Jój, mama!